napirendi ponttal küldték ki a meghívót, átadnám a szót a polgármester úrnak, hogy mutassa be. Kedves képviselőasszony, tisztelt önkormányzati képviselők, tisztelettel és szeretettel üdvözlöm Önöket ezen a mostani azonnali tanácsülésen, amelynek egyetlen napirendi pontja van, a városunk idei költségvetésének a módosítása. A kiküldött anyaghoz képest van egy változás, ezt elmondom a határozattervezet ismertetésekor. Kérem tisztelettel a napirend elfogadását. Köszönöm szépen, tehát a napirendi pontot szavazzuk meg, ki van mellette, hogy elfogadjuk egyöntetűen. Köszönöm szépen. Polgármester, akkor megkérem, mutassa be a napirendet. A kiküldött anyagban azt közöltük, hogy a költségvetésünk 831.450 lejjel nő. Pár perccel ezelőtt kaptunk még egy másik átiratot, amely még 98.000 lejjel kiegészíti célirányos juttatásként a személyi gondozók fizetéspénzére. Ezért kérem tisztelettel azt vegyék figyelembe, hogy 929.450 lejjel egészül ki a költségvetésünk, amelynek a következő forrásai vannak. Elsősorban a kormány határozattal a tartalék alapjából az önkormányzatok számára költségvetés kiegészítést utal ki. Ez a mi önkormányzatunkat 600.000 lejjel érinti, tehát ennyit kaptunk költségvetés kiegészítésként. Megemlítem, hogy a tavaly 1.725 lej volt a költségvetés kiegészítésünk, tehát körülbelül egyharmada kiegészítést kaptunk, mint a tavaly. Emellett a megyei pénzügy átirata tájékoztat arról, hogy a személyi jövedelemadóból pluszban, tehát a tervezethez pluszban megvalósított összegből 19.420 lejjel pótolja meg a költségvetésünket. Ugyanakkor a helyi roncsprogramban, ha részt veszünk, 45 dosszié volt benyújtva, és ennek a fejenkénti 2400 lejjes összege 108.000 lejjel rúg. Ezt utalta át a mi számlánkra a környezetvédelmi alap, hogy ebből finanszírozzuk a helyi roncsprogramban leadott autóknak az államra eső 80%-át. Ugyanakkor a saját költségvetésünkből különböző tételekben többet valósítottunk meg, így például különböző adásvételi akcióknál 21.670 lejjel több folyt be a költségvetésünkbe, helyi adóknál és illetékeknél 23.180 lejjel több, specifikus illetékek esetében 2.210 lejjel több, licenszek és engedélyek kiadásakor 1.440 lejjel több, és nem fiskális jövedelmek szintjén 55.530 lejjel több, mint az éves előreirányzott összeg. És amit említettem, 98.000 lejt utaltak át a személyi gondozók juttatásainak, konkrétan a fizetésének a fedezésére. A kiadási vonal ezért a következőképpen áll össze, itt két pici módosítást kellett tegyek a beutalt összeg függvényében. Egyrészt a költségvetésünkből 310.880 lejt a fizetési alap kiegészítésére, amellyel mind a 12 hónapot ki tudjuk fizetni az önkormányzatok dolgozói számára. Jelzem, az eredeti költségvetésben 9 hónapot láttunk volt előre. Különböző a hivatal és a város működéséhez szükséges javak és szolgáltatásokra 428.700 lejt, a transztok szubvenciójára kiküldött anyaggal szemben nem 25, hanem 42.000 lejt, a helyi roncsprogramba 121.800 lejt, amely a környezetvédelmi alap által juttatott 108.000 lején fölött tartalmazza azt a 13.800 lejt, ami a végül jóváhagyott 23 dosszié fejenkénti 600 lejs támogatását jelenti, és a személygondozóknak, amíg az eredeti verzióban 36.900 lejről beszéltünk, hogy ezt vonjuk vissza, mivel megkaptuk ezt az összeget, így nem levonás lesz, hanem pluszban 44.100 lej, illetve valóban levonunk a költségvetésünkből olyan 18.030 lejt, amelyet a korábbi években kifizettünk. Ennek két tétele van, mintegy 90%-át az üzemterv finanszírozására tett önkormányzati vállalás biztosítja, amelyet most vettünk vissza mintegy 16.000 lej értékben, az elmúlt hetekben, ugye év közben még nagyon sok esetben vettük vissza ilyen összegeket.
valamint mintegy 2000 lej olyan költség, amit az anneli lakásokra az önkormányzat a szolgáltató felé kifizetett, viszont a lakó nem, és perrel az idén szereztük vissza tőlük. Úgyhogy kérem tisztelettel ennek a költségvetésnek az elfogadását. Köszönöm szépen bemutatást. A szakbizottságot kérdezem. Szakbizottságnak tárgyalt és elfogadási javaslatot. Köszönöm szépen. A kérdés hozzászólása a napirendi ponthoz. Tanácsos úr. Nekem egy annyi kérdésem lenne, polgármester, hogy itt azt írja, hogy a különféle javak és szolgáltatások kifizetésére van ez a 428.700 lány. Hogy ez úgy nagyjából miket tartalmaz, hogy mik vannak benne, tehát hogy egy pár példát, hogyha lehetne. Azok a javak és szolgáltatások, amit a város, illetve a hivatal működéséhez beszereztünk, ezek között vannak olyan szerződések, amelyek állandóak. Tehát vannak szolgáltatóink, akik nekünk dolgoznak. Például könyvelési, vagy pedig más típusú programok, ezek havi rendszerességgel vannak biztosítva, illetve számlázva. Aztán beszereztünk sajnos nem néhány, nagyon sok olyan alkatrész például, ami a vízszolgáltató működéséhez szükséges, vagy ami az autópark fenntartásához szükséges. Biztosítások kifizetése szintén a járműveknek, aztán életbiztosítás kifizetése olyan alkalmazottaknak, akik az önkéntes tűzoltósági keretben vannak benne, és minden egyéb, amit eddig leszámláztak, elvégeztek cégek, és ezeket a számlákat kell kifizessük. Köszönöm. Köszönöm szépen. Más kérdés? Tanácsos úr. Ugyanide csatlakoznék, és maradéktalanul ki tudjuk fizetni a Nem. számlákat? Nem tudjuk, és nem is szabad kifizessük, hiszen ugye az van, hogy a novemberi-decemberi hónapban csak a január-szeptemberi 9 hónapnak az átlagát szabad kifizessük, és ezért osztottuk így ezt az egészet, hogy körülbelül abban az átlagban tudunk beleférni. Amúgy, amikor megjelent október végén az a bizonyos kormányrendelet, akkor már tájékoztattuk a klienseinket, hogy emiatt még akkor is, hogyha esetleg ne talán volna pénzünk rá, akkor is bizonyos számlák át fognak menni januárra, mert hogy azt a kifizetési plafont nem szabad meghaladjuk. Köszönöm szépen. Más valaki? Nincsen, akkor szavazzunk. Ki van mellette, hogy a napirendi pontot a bemutatott formában elfogadjuk? Köszönöm szépen! Mivel azonnali gyűlés egyebek nincsenek, hogyha erősen valami fontos van valakinek, akkor mondja, hanem pedig a gyűlést bezártuk. Hát köszönöm szépen. egy ártatlan vékony kérdés. Volt ugye szó, hogy júniusban vagy júliusban kezdnek neki ennek a munkálatnak itt az útnál, aztán november lett belőle. Hogy ez úgy azt mondták, hogy december végéig itt aszfalton fogunk közlekedni. Hogyha 5 hónapot késett a kezdés, akkor gondolom a vége is, a befejezés is fog egy annyit legalább késni. Tudunk-e erről valamit, hogy... A szabadság útról van szó, ugye? Hát igen. Igen. Tehát a legelső olyan megbeszélés, hogy fognak neki, az 2022. február 15-én volt, és abban azt határozták, azt hozták a tudomásunkra, hogy 2022. március 15-e után fognak neki. Aztán azután még nagyon sok köztes dátum volt, végül november 10-e körül kezdődött el a munkálat, azóta haladnak vele. Nagyon-nagyon kedvező dolgok kellene történjenek, hogy az idén akár aszfaltréteg is kerüljön rá. Amit ebben a pillanatban látni lehet az az, hogy ennek a hétnek a végéig befejezik az úttest, tehát mondom a járdákról nem beszélek, az úttest és a parkolók felásását, illetve az első réteg elterítését. Aztán folytatják a következő réteggel, ami egy 20 cm-es balasztréteg, és amikor elterítették az egyik sávon, akkor jön egy speciális gép, amelyik cementet kever hozzá, és ezzel előállítja az úgynevezett stabilizált balasztot, amelyben a hőmérséklet fagypont fölött lesz. Ez kell álljon sávonként 2-3 napot a hőmérséklet függvényében, tehát elkészül az egyik sáv áll, aztán elkészül a másik sáv, addig egy sávon folyik a közlekedés, tehát az alatt a 2-3 nap alatt azon a bizonyos sávon nem lehet közlekedni. És amikor ez a második sávnál is ez a 3 nap eltelt, akkor utána lehet ráteríteni az első rend aszfaltot. 3 rend aszfalt lesz, az első egy nagyon durva aszfalt, amiben 30 mm átmérőjű zúzott kő réteg is van. Ezt románul anrobat bituminosnak hívják, ez egy 10 cm vastag lesz. Utána jön egy 7 cm-es kötőréteg, majd egy 5 cm-es koptató réteg.
az idő függvényében ezeket a munkálatokat lehet végezni, tehát az aszfaltozási munkálatot is, amennyiben a hőmérséklet nincs fagypont alatt, el lehet végezni. Hogy ebből mennyi fér bele ebbe az esztendőbe, azt nem tudom megmondani, mert nem csak a fizikai időt kell vegyük, hogy hány munkanap van hátra, hanem azt is, hogy melyik napok alkalmasak az ilyen típusú munka elvégzésére. Az eddigi munkálatot, az ásást nem befolyásolta a hőmérséklet, gyakorlatilag minden nap ástak, haladgattak, de amikor már a forró aszfaltot kell teríteni, az már nem így történik. És akkor utána kezdnek, vagy fognak neki a járdáknak? Így van, tehát amikor az első rend aszfalt le van rakva, akkor fognak neki majd a járdák. Én csak azt szeretném megkérdezni, hogy Köpec Miklósváron a villany világítás éjszakára mikor adódik vissza? 2023. júliusában kaptunk egy számlát, amin egy borzasztó nagy összeg szerepelt, 274 000 lejs számla. És az a számla magába foglalt egy olyan gyújtási pontot egy közvilágításra, amely önmagában állítólag 2018-tól errefele bizonyos időszakokat és bizonyos típusú költségeket felsorolva 240 000 lejtett ki. Mivel ez a számla egy óriási számla, és megnéztük, és ma is lehetetlennek, hihetetlennek tartjuk azt a fogyasztást, ugyanis úgy keletkezett ez a hihetetlen nagy fogyasztás, hogy közben órát cseréltek, és az utolsó hónapban, az utolsó szakaszban óriási ugrott meg a fogyasztás, és az első szakaszban az óra felszerelése után is. Ennek a számlának a jogosultságát mi vitattuk és vitatjuk ebben a pillanatban is. Viszont mivel több fogyasztási pont össze van kötve és egy adott számlán jön ki, ezért ezt a számlát félretettük, és azokat fizetgettük belőle, amelyeket úgy láttuk, hogy hasonló fogyasztást tartalmaz az előző hónapokhoz képest. Viszont mivel, mondom, egy bonyolult számláról, egy ilyen vastag számláról van szó, amiben nagyon sok fogyasztási pont van benne, hónapokon keresztül mínusz számlákat kaptunk, annak ellenére, hogy nem fizettünk ebből a számlából, vagy nagyon keveset. Tehát így történt meg, hogy a 274 000 lej számla lejött 243 000 lejre, tehát magától csökkent 30 annyi ezer lejt. És ezért megtörtént az, hogy a két júliusi hónap, tehát a két település júliusi hónapja, ami Köpec esetében 736 lejt, Miklósváros esetében 705 lejt jelentett, nem került kifizetésre. Egyszerűen mondom, a bonyolult számlában ez egy picit elkeveredett, és mi számlánként figyeltünk oda, és nem fogyasztási pontonként. Éppen a mai nap tisztáztuk ezt a dolgot, hogy ezután fogyasztási pontonként is nyilván tartjuk, mert jól lehet az a bizonyos számla összességében mínusz volt, de ezen a két fogyasztási ponton mégis plusz volt. Úgyhogy összesen egy 1440 lejs tartozás miatt szüntették meg az áramszolgáltatást ebben a két faluban pénteken a déli órákban. Mi ezt azonnal észrevettük, hiszen szóltak, amikor kikötötték a villanyt, nem az elektrika emberei, hanem a mi embereink véletlenül találkoztak. Rögtön tisztáztuk ezt a kérdést, ki is fizettük, és már a kivonat, a kifizetés bizonyítéka pénteken a kezünkben volt, de sajnos a hétvégére hivatkozva nem kötötték vissza. Ma ismét felvettük a kapcsolatot, alpolgármester úr is, én is gyűlés előtt beszélgettem azzal a személlyel, akinek elmondtam ezt a dolgot, mondtam, hogy bármikor tudjuk bizonyítani, pénteken kifizettük, kérjük, hogy kössék vissza a mai nap folyamán. Ez a hiteles története a köpeci miklósvári áramszünetnek. Tehát egy nagyon bonyolult számlázásba hónapokon keresztül ez a két pont kérdése egy kicsit elveszett, ami természetesen felelősséget mi, mint intézmény vállaljuk. Az érintettektől elnézést kérünk, ezután jobban odafigyelünk, tehát egy másik rendszer szerint fogjuk követni ezeknek a villanyoknak kifizetését. Köszönöm szépen. Hogyha nincsen más, akkor a gyűlés bezárhatni van itt. Köszönöm. Kellemes délután, mindenki.